Az utóbbi néhány hétben csak Ricsivel találkozhattatok, az adventi sorozat nagy részét is ő mutatta be nektek. Mielőtt belecsapunk a sütibe, szeretném elmesélni nektek, hogy miért húzódtam a háttérbe mostanában. Most értem el az egyetem végére, és a héten volt az államvizsgám. Eddig gőzerővel tanultam rá, aminek meg is lett az eredménye, mert sikeresen lediplomáztam. Itt szeretném megjegyezni, hogy Ricsi egyik régi barátja, Bence nélkül ez nem sikerülhetett volna, hiszen ő segített be nekünk a videózásban. Szeretném ezt most itt megköszönni neki, remélem nézi ezt a videót. Na, elég is az érzelgősségből, térjünk át arra, hogy mit fogunk ma csinálni. Sajnos szokták mondani, hogy a cukorbetegség előszobája az inzulinrezisztencia, és nálunk is a családban több embernél kiderült, hogy ilyen problémával küszködnek. Idén ugyan szűk körben itt az unokatesom lakásában fogjuk ünnepelni a karácsonyt, de szerettem volna egy olyan tortát készíteni, amit ők is nyugodt szívvel megehetnek. Igyekeztünk úgy összerakni, hogy bárki fogyaszthasson belőle. A fő ízünk a kókusz lesz, ezt fogjuk igazi karácsonyi tortává varázsolni. Ezt a tortát kivételesen a krémmel fogjuk kezdeni. Ehhez szükségünk lesz egy cukorszirupra, vagy adott esetben édesítőszeres szirupra. Ehhez nincs más dolgunk, csak feltesszük főni a vizet, az édesítőszereket és a vaníliaörleményt, majd amikor elkezdett forni, akkor hagyjuk még jó 10 percig, hogy a fölösleges víz eltávozzon belőle, majd pedig félretesszük hűlni. Következhet a tészta. Ez több szempontból is szénhidrát csökkentett lesz, hiszen egyrészről kicserélem a cukrot édesítőszerre, másrészről pedig ott van a liszt, amitől a tészta. Én most ebben az esetben nem fogom helyettesíteni ilyen liszttel, vagy olyan liszttel, vagy mandula liszttel, egész egyszerűen kihagyom belőle. Ami mégis össze fogja tartani, az a kókuszreszelék lesz. Nincs is más dolgunk, mint felverni a tojásfehérjét, majd, mintha hagyományos meringét készítenénk, beleszórjuk az édesítőszereket, kemény habot verünk belőle, majd pedig a végén határozott, de finom mozdulatokkal kézzel beleforgatjuk a kókuszreszeléket, úgy, hogy ne törjön össze a hab. Az előre megrajzolt sütőpapírokra lapokat kenek belőle, majd pedig 160 fokon 15 percig megsütöm úgy, hogy már egy kicsit barnuljon a tésztáknak a széle. A negyed óra, amíg kisülnek a lapok, pont elég idő arra, hogy megcsináljuk a krémet. Először meg kell vizslatnunk a cukorszirupot. Az édesítőszerrel az a helyzet, hogy vagy nagyon híg szirupot főzünk, vagy biztos, hogy ki fog kristályosodni. De nem mindegy, hogy mennyire, és nem mindegy, hogy hogyan csináltátok. Ha hagytátok teljesen kihűlni és követtétek a receptet, majdnem biztos, hogy úgy fog kinézni, mint a tó, amikor befagy. Ilyenkor 2 dolgot tudtok tenni, és az egyik nem az, hogy pánikba estek, hanem az egyik az, hogy kicsit visszamelegítitek, és csak addig hagyjátok kihűlni, amíg még nem kezd el kristályosodni, vagy pedig erősebb robotgépet vesztek elő, és hagyjátok, hogy ő jól kikeverje a vajjal. Én az előbbit tettem, mert az én szirupom már kihűlt annyira, hogy a melegtől ne csapódjon ki a vaj, és ne kapjunk egy ilyen trutymós cumót, de még éppen csak megjelentek a picike kristályok a tetején. Így nem bántottam, csak finoman hozzácsurgattam a vajhoz. Amikor elkészült a habos vaj, akkor az 1/3 részét külön szedtem, ezt kikevertem zöld ételfestékkel, a maradékhoz pedig nagyon sok kókuszreszeléket kevertem. Majd amikor ez megvan, mehet egy picit hűlni a hűtőbe. Nos, most már minden adott ahhoz, hogy betöltsük a tortát. Biztos több helyen láttátok már, hogy a tortát, amikor felszeletelik, akkor belül ilyen szép csíkos. Nos, a cukrászok nem csíkoznak, hanem karikáznak, én is ezt fogom most tenni. Ehhez nincs más dolgunk, mint 2 külön habzsákba tölteni a 2 különböző krémet. Fogunk egy lapot, a közepére nyomunk egy kis fehér krémet, majd ezt az ívet követve a zöldet. Én most csak egy csíkot tettem bele, de ha ti úgy gondoljátok, akkor csinálhatjátok csíkosabbra is. Arra vigyázzatok, hogy a külső rész az mindenképpen fehér legyen, hogy amikor körbekenitek kívül a tortát, akkor ott is megmaradjon ez a szép fehér karácsonyi torta kinézet. Ezt folytatjuk minden szinten, majd amikor készen vagyunk és összetöltöttük az 5 lapot a 4 réteg krémmel, akkor vékonyan megkenjük a torta oldalát a fehér kókuszos krémmel és a tetejét, majd a kenőkés végével megpacsmagoljuk ilyen kis cukira. Ha ez megvolt, célszerű egy picit hűtőbe tenni, hogy rá tudjon dermedni ez a krém, majd pedig következhet a vicces rész. Felnyomjuk a karácsonyfákat. Ehhez a csillagcsöves zsákra lesz szükségünk, amiben a zöld krémet töltöttük,
és a torta oldala mellé szépen piramisszerűen felépítjük a karácsonyfát. Én úgy csináltam, hogy nyomtam egy sort oda, majd egyet elé is, és fölfelé folytattam, hogy 3D hatása is legyen a karácsonyfának. De hát a torta teteje sem maradjon csupasz, oda is tettem egy pár karácsonyfát. Ha már mindenhol tele van karácsonyfákkal, akkor édesítőporral finoman meghintjük, mintha ráesett volna a hó. És ezzel készen is vagyunk, mehet vissza a hűtőbe. Gyakorlatilag egy glutén és cukormentes kókusztortát kaptunk, így mind a cukor, mind a glutén miatt aggódók nyugodtan fogyaszthatják. Talán akkor lenne teljes, hogyha margarint használtunk volna, de nálunk nem volt szempont a laktózmentesség. Ha esetleg valakinek ilyen problémája van, akkor ő is egy az egyben el tudja készíteni, csak a vajat kell helyettesítenie. Biztos vannak köztetek, akik valamilyen érzékenységben szenvednek, vagy valamilyen diétát kell betartaniuk. Írjátok meg nekünk kommentekben, hogy ti mivel bekkelitek ki a hétköznapokat, vagy adott esetben az ünnepeket, hogy tartsátok a diétátokat. Felkeltette az érdeklődéseteket? A videó alatt megtaláljátok a receptet, nyugodtan vágjatok bele. Láthattátok, teljesen egyszerű, és ti is tudtok olyat készíteni, amit megehettek. Ezzel vége első adventi sorozatunknak és az idei évnek is. Legközelebb január elején találkozunk. Mi már nagyon várjuk az új évet, nagyon sok új recepttel, ötlettel, fortéjjal készülünk nektek, reméljük minél többen néztek majd minket. Nem maradt más hátra, mint a búcsú. Nagyon kellemes karácsonyt és boldog új évet kívánunk mindenkinek. Próbáljatok egy kicsit pihenni, és amennyit csak lehet a családotokkal lenni. Egy ilyen nehéz év után mindenkinek kell a nyugalom. Ha tetszik, amit csinálunk, nyomjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni, és találkozunk jövőre is. Sziasztok!